Shout to all my boss boys, we rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys, we rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. Jó, megoldottam. A harmadik részével ennek a sorozatnak. Van velem még Gréder. Igen, itt vagyok vele. Találtunk egy viszonylag használható helyet. Ahonnan már talán... Én szerintem átugrok oda a másik épületecskére. Ó, én maradok Mondjuk itt, nem. itt a biztonságban. Várj, de ne hagyd, hogy ide spannoljanak. Jó. Rohangáljunk közben. Még itt lőszerünk van, addig itt fogunk maradni. Azt ott egy bosszocska. Igen. Akkor AK. Mert tényleg neked van olyan, hogy... Nálam most ököllel ütöget. Tényleg? Miért van itt egy robbanás? Nyom? Nálam nincs. Lehet, hogy a motoros felrobbant. Azért ne laggolj Nem le. robbant fel. Én mindegy... mindig átnék. Te már vagy egy halhatatlan zombi. Feljutott egy. Fel? Hogy túl hamar megoldom őket. Igen. Jó, már csak 40 lőszer van az AK-ba, úgyhogy most már pisztollyal lövök. Pisztolyodban betárat. mennyi lőszer van? 16. De hogyha eltalálnám, talán hasznos lenne. Egy kicsit följebb vesszük a... Pisztoly kifogyott. Melyik a... Fölveszünk 10%-ra. Ez gond. Már lehet inkább ohalni. Még van 100 golyóm. Basszus! Ne! Mi az? Hogy jutott fel? Ugrott egyet, és a levegőbe elkezdte az animációt, hogy megfolyt. Jó, ott az AK-t fölveszem. Jó, nem tudom hol vagyok. Viszonylag messze. Na, hojts meg, köszi. Mellettem folytogat, de jó. Itt a robbanás nekem is most. Hát azért elteszem inkább. Jó, felfogyott. Akkor most szerintem... Azt kérjük, hogy lelőttek egy pisztollyal, miközben csak leugrottam egy háztetőről. Igen. Én is itt még elhasználom a fegyvereimet, mert már nekem is még van az AK-ból 17 golyó. Várjál, valami használható helyen vagyok? Nem megyek utána, érted? Messze vagyok, nagyon. Azt a gyülekező van. Utolsó 2 golyóm. Ö, 3 méterre van tőlem, és elkezdett megfojtani. Akciódús jelenet. Hol vagy? Messze meg akarok halni. Jó, akkor tedd meg. Lehet, hogy nem kéne lelőni a zombikat. Az már csak 88 XP kell. 78. Nekem még... nekem most van 426.
Egész jó visszahozta az árát. Valaki írt. Meg tudod mondani, hogy hol Bár vagy? írt. Csoda? Hol vagy? Ö, a út közepén. De mondom, megöletem magamat. Ja, jó. Előttem van 3 méterre, és elkezdett folytogatni. Igen. Na végre. Én nehéz volt Hallottál? megölni. Hallottam a hangodat. Mit? Hallottam, hogy meghaltál. Itt tó van, azért van itt ennyi izé, gondolom. Merre vagyok? Jaj. Sose dobna le a Csiliát hozni. Hol vagy pontosan, mert én már jöttem a Csiliától. A rohadt nagy gödörnél, tudod? A bányánál? Igen, Ö, hát... nem az vagy- messze van mi. Nem vagy annyira messze, de... Jó, már mindegy, már 1 milliméter életem van, úgyhogy így már nem akarok játszani. Jó, akkor Mert sikeresen beleestem. éledj újra. Megint lelőttek egy pisztolyjal. Na most hol vagy? Hé! Mit csinálsz? Szülye! Mi van? Csávó rám támadott. Lelőttem. Csira! Hol vagy? Ö... Rossz helyen. Meg a csávó elkezdett rám lőni, meg lelőttem. De hol vagy? Az tök mindegy. Mindjárt mondom, hogy hol vagyok egyébként. Én vagyok a középen lévő dupla pisztolyjel alatt egy kicsit. Jó, az közel van, mindjárt ott vagyok. Én addig oda megyek a dupla pisztolyjelhez. De ott megy valaki, meg én oda. Nem érdekel. Mint hogy csak CMT-áznék. Már? Hát, mert pont ugyanúgy megyek. Nem viszem oda a kocsit, mert tudja, hogy ellopja. Hogy itt egy kocsi. De oda mennék én azzal, ahhoz a jelhez kocsival, csak tudja, hogy mire kijövök, onnan addigra ellopja. Leköptem a képernyőt. Nem, ez itt nem. Határozottan nem megy fel. Quad. A quadot azt F-fel írjuk, ugye? Fad. Igen. Igen, ezt felírjuk határozottan. Biológus lehetek. Erre kell jönni. Biológikus. Te vagy ott alatta? Vagy te A vagy- já mellett körül valahol vagyok. Alatt és mellett. Feljössz itt mindjárt nekem? Igen. Fad? Ne! De ez olyan vicces volt, gurultál egyet.